Sziasztok, lányok és srácok! A mai videóban megpróbáljuk kinyitni Star Novát, és megszerezni minél több Star Nova ilyen cuccot. És miután sokat fogom most menni, amiért én szerintem inkább azt csinálom, hogy beállítom, hogy ölni kelljen, és mehetünk is. Jó van, hát körülbelül az a lényeg, hogy meg fogjuk float time, pontosan? Na, pont jó gadgeteket adja be. Mondjuk, amit választottam, az pont nem volt a jó gadgetek, amiket az a lényeg, hogy amit én választottam, azok most jók, szerintem. Az a lényeg, hogy amúgy szerintem eléggé egy erős karakter, és nagyon jó tud lenni, mert csak meg kell szerezni maga a izét, szuperjét. Csak szerezze maga a szuperjét például. Azt a rohadt életbe! Nagyon erős. De úgy rendesen nagyon erős. Ne! Véletlenül a szuperjét nem tudom be, pedig amúgy a gadgetjét akartam, de meg a gadgetje sincsen meg. Basszus. Ember, abba úgy belehaltam. Nem jó. Ha. No, nem fair, de nem fair! Cannon Hero moment! Justice time! Ezt már feltétlenül. Jó van, te itt a hátra segít. És a szívét majdnem. Ne! Nem jó, éppen a Frankra akartam, Frankhez akartam menni, hogy izéljem, közben az Edgert is életbe akartam tartani, és most a Franket nem bírtam emiatt életbe tartani. Én vagyok a legbénább. Nigel. Valaki? Star Nova? Ja, jössz Star Novával? Jó, én ezt kell Nigelval. Nigel az úgyis erős ide, mondjuk a Damien az erősebb lenne, vagy egy Crow. Még nem van a Nigelnek a poisonja, a mérge az nagyon erős. De a Crownak nem, de viszont a szuperje egy részben a Crownak jobb tud lenni védekezés szempontjából. Ember. Úgy utálom ezt. Bro, nem fair! De ez nem fair! Hát tudok ezt támadnom. Nem jó! De az a nyomorék nem! Bro, bajba vagyok. Ne, de... Elmennek a halálba. De most komolyan, hogy lehetnek ilyenek? De nem bírnak játszani a randomok. A nániások meghalt. Akkor úgy kell leszek most hílelőm, amit látom megint a Franknak van. Most annyira így úgyse fogok tudni lenni az módba. Justice time! Legalább bírom. Ne, de... Most megfújtom, és megtengert, mert se tudok percélni. De hogy? Szerencsétlen, hogy van menni. Csak illene.
Jó van, Edi, öld meg, öld meg, öld meg! You'll pay for that. Bro. Jéj! Bro. Istenem, ilyen nincsen! De nem fölé akartam menni. Ó, ritkán. Bro, ilyen nincsen! Edi, öld már meg őket! Bro. Ne, de ez az Edgar az egyből kamikázé lesz. Nem jó. Subbed and ready. Hogy? Ez lehetséges? Jó, ezért túl kell élned. Ne! Let's go. Jó. Jó van, gyere hátra. Starting over and over. Jó. Maradj. Bajba vagyok. Hála Istennek. Jó, a statisztikáimat azokat nem nézzük már. Nem lesznek jók a statisztikák. Lane heroine reporting for duty. Oké, ide egy Nigel. Neked rosszabban. Akkor te jöhetnél mondjuk egy Shelly. Pont egy Shelly. De ide a Shelly nem is jó. Ó, bakker. Yes, very scary. Can we focus? De mindegy, legalább a Shelly azt az Edgarosnak visszabírja tartani. Legalábbis reménykedem benne. Ó! Maradjon már élet, de meg fog halni. Fogadni, mert akkor meghal. Meghal! Ilyen nincs! De komolyan, hogy? Ez nem fair! Nem jó, de... Kicsit sem túl OP. Nem, ha miért is lenne? Halljatok meg. Jó, megmegyeztem innen. De az a nyomorék, az miért megy oda be? Meg fogja, belopja a kijeimet elsősorban, és aztán még telibe belerohan a halálba. Lesebzem őket, és belerohan a halálba. És ezek a sztárnovások, ezek hülyék. Gyere Bibivel. Gyere egy Edgarral. És akkor azt legalább még egy normális csapat lehetne. És tudhoz, és... Hogy? De miért? Miért? Hogy lenne ide jó? Még fel sincsen maxolva. Hogyha meg lenne rá a hátszi, akkor még érteném, mert akkor OP, meg minden. Ne! Isten! De ez a sztú, ez haszontalan lesz, fogadni mere. Én szerintem ezeket inkább ilyen portokba fogom feltenni, mert nekem aztán nincsen kedvem. Ilyen... Basszus! Ott van, de te hülye, hogyha te...
Mindegy. Szerintem ez lesz az első part. Csinálni fogok 2 partot, és több partot, ameddig nem lesz meg a Star Nova. Jó van. Jó van, na azért. Belőtte. Na mindegy, ez a rész szerintem akkor 11 perces lesz. De... legalább akkor lőd már be, kérlek szépen szó. Hála Istennek. Jó. Legalább meg lett az első Star Nova box. Na nézzük, itt fogok, kinyitom egyáltalán Star Novát, de ki lennék én, ha kinyitnám az első ládából, akkor elgiftelnék, nem tudom mit, de amit látjátok, nem vagyok olyan szerencsés. Na mindegy, ennyi lenne a mai videó, sziasztok!